Szevasztok srácok, én Smiley Astronaut vagyok, és elkezdtem játszani egy nem is, nem is annyira új játékkal, szóval egy régi játékkal, ami nem más, mint az Unturned, ami nekem kurvára megtetszett, mert kb. Olyan, mint a Minecraft, meg a DayZ, de hát így a keveréke. És akkor úgy, aki tudja, hogy miért, aki tudja, hogy milyen is az Unturned, az én megvásároltam az Unturnedet, nem pedig ingyen letöltöttem, hanem hát már meg volt vásárolva, ezért fekete, meg már azért van gold upgrade-em. Úgyhogy át is alakítom, mert igazából ö, mi legyen a nickname-em. Mert már van csoportom, pedig, hát nem tudom. Most miért ne? Jó, és akkor legyen egy ilyen hajam, igen, az jó. És akkor, nem tudom, legyen, jó, majd ez. A fejem az legyen ilyen, nem tudjátok mit? Legyen egy ilyen, sárga bőr, nem, sárga haj, egy ilyen fej és piros bőr. Jó van, és már jól nézünk ki. És akkor gondoltam játszok egy kis single player-t, és akkor egy gold módba. Nem tudom, hogy milyen nehéz az a gold mód. Wow, egész szép ez a játék, nekem kurvára tetszik. Tab az inventory. Fasza. És azt hallottam, hogy találni kéne először egy táskát, ami állítólag több helyet fog adni. És akkor menjünk tovább. Jó van, nagy nehezen ideértem. És akkor ott is van egy kocsi, és egy csomó zombi. Talán ha belopakodnék egy házba, vagy azt a tornyot megpróbálom. De viszont ott áll egy zombi. Fuha, várjál. Kontroll a googlás. Googlás, ez magyar volt. Hogy baszodj meg. Ez mi? Ez valami... Ez micsoda? Ezt le tudom rakni, igaz? Aha, ez valami csapda. Hello. Először is keresek egy fegyvert, vagy valamit, mert ezzel így a sima öklömmel nem megyek sokra. Bandage, ez gondolom életet ad. Ott van egy ilyen gumibot, azt felszedem. Vedd már föl. Jaj, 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 jaj. Jaj, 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 jaj. Vedd már föl! Nem! Jó. Bazd meg. Ükszik. Ez az. Ott volt még egy bandage. Ez dobjuk el, mert elég egy. Na szóval. Pisztolyt is keresni kéne. Az nem ártana. Hát van itt táska! Fasza. Van töltényünk, de pisztoly nincsen.
Wooden shield. Ezt a karomra tudom venni? Ja, nem, ezt le tudom rakni. És akkor így nem tudnak bejutni a zombik. Fasza. Meg amúgy enni is kéne, meg inni is. Szóval kicsit el van dogolva az orrom, úgyhogy... Jó, az ilyen fekvő zombiknál legugolok, mert az úgy könnyen lenne szerintem. De mi az az XP, azzal mit tudok csinálni? Fejleszteni tudom magamat? Hogy? Skills. Hát úgy néz ki, nincs mit fejleszteni, mert azért már van elég sok XP. Gondolom az öcsém már megcsinálta. Nem tudom melyik lenne hasznosabb. Baseballütő, gumibot. Hát próbálkozom még egy baseball ütővel. Betonkalapács. Ezt is kipróbálom. Na. Jó. Eddig ezt tartom a leghasznosabbak közül. Benzin. Az nem kell szerintem most, mert vagy lehet, hogy fog kelleni kocsikra, de egyelőre... Hát találtam egy kocsit, csak be volt ragadva. Ott egy másik. Az mi az ott? Jaj, ez ilyen valami jelzőfény hülyeség. Tűzoltó zombi. Jó. Egy balta. És még egy ilyen világítós geci. De azért meg kell adni, elég szépen világítanak. Szépen kivilágítom a... Oh, hello! Jó diszkó van. A baltát is kipróbálom, hogy ez úgy milyen erősen üt. Ebben van. Mi van benne benzin? Hol mutatja, hogy van benne benzin? Az ott a kilométer per óra. A másik a benzintartály. Guns, ott biztos van valahol fegyver. Hogyha etorlaszolom az ajtót, akkor az úgy jó, mert akkor nem fognak bejönni. Vagy várjál, tegyünk meg egy ilyen kis köröcskét. És... álljuk el az utat. És akkor most itt pancserok, mert nem tudnak bejönni. He. Na, ezt szépen vett föl. A baltát még mindig nem próbáltam ki. Hát a balta az nekem jobban tetszik, úgyhogy inkább ezt használom. Egy puska. Itt szoktak írni, hogy milyen töltény kell bele. Extreme Ammunition. Ez milyen? Swift magazin. Akkor ez pont nem ebben jó. Akkor shotgun töltény, hát a shotgun oké, nem nagyon rajongok, szóval inkább azokat nem veszem föl. De mennyi shotgun töltény van már, basszus? Kalapács. Bot. Jó, hát csak két töltény van ebbe, két lövedék van ebbe a izébe. Egy ing. Még egy ilyen wooden shield. Még egy felső. Nadrág kéne. Az úgy jól néz ki. Nem tudom, elhasználjam ezt a két lövedéket? Jó, elhasználom. Nem tudom, keresek hozzá töltényt. Ez egy sicska? Vajá? Aha, ezt szerintem fel tudom venni. Ah, de cukin néz neki.
Na jó, nem. Pisztoly, azt hiszem ez kell, ebbe kell Swift magazin. Ó, igen. Safety, jó azt, igen. Baitballs ütő. Várj, ebbe, ja, extreme. Akkor ez valami sniper töltény volt, de... Akkor azt nem vesszük föl. Szerintem nem nagyon kéne lövöldöznöm, mert akkor meg ide zavarom a zombikat a... Valamit ütögetnek. Kifagytam. Mit ír? Ja, ezt gondolom a öcsém haverjai. Várjunk, ez a táska több helyet ad, mint ez? Várjál. Van most... Várjál, 12 helyem. Ami 16. Nem, nem 16. De, 12. 12. És akkor... 12. Hát persze, hogy több helyet ad. Jó, ezt el is dobta, fasza. Jó, elég lesz ez a táska, mert ez így is elég helyet ad. Akkor mi ez a cot? Várjál? Meta code to set a respawn point. Aha, hogyha lerakom, akkor elvileg ide spawnolok, hogyha meghalok. Jó, mondjuk spawnoljunk vissza ide. Claim, az mi? Jó, mindegy. Hús. Ja, várjál, ezt a házat nem néztem meg. Ígyunk, mert szomjasak vagyunk. Fasza. Azt a leborult szivar végét, bazd meg. És ebben van töltény? Megütöttük a főnyeremény, srácok. Ez milyen töltény kell? NATO ammunition. És van hozzá töltény is! Bazd meg! Várjál, akkor ezt úgy rendezzük el, hogy így. Igen. És így. Bazd meg! Megütöttük a főnyereményt, basszátok szájba. Ebbe is 100% benzin van. Ó, bazd meg! Jani, te megmentetted az életem. Most megyek valamerre, most csak úgy. Hogy tudáltam? Ja, bal klik. Ez gondolom a... Jobb klik, gondolom a... Hogy hívják? Lámpa. Ez hangtompított? Aha, szerintem hangtompított. Hú, ez melyik zászló is? Nagyon mindegy, lusta vagyok gondolkodni. Hűha. Várjál. Jó, srácok, nekem elég volt ez a kis úttornád. Ha szeretnétek, hogy több rész legyen, vagy valami, akkor lájkoljátok. És iratkozzatok fel a csatornámra, ennyi lenne. Sziasztok!